Friss tengeri halakat fog nekünk sütni az Andrea, és el is mondja, hogy milyen halakat használunk fel ehhez. Így van, előkészítettünk pár halat, látunk itt tőkehalat, amit Oszlics néven találunk meg a helyi piacon, orádát is, ezt oráda néven találjuk meg, ő egy durbincs valójában. Mielőtt a rácsra kerülnek a halak, picit meg kell őket sózni. A belsejébe is teszünk sót, az csak jót tehet később az ízének. Most, hogy besóztuk, gyakorlatilag elő is van készítve a grillezésre a hal. Arra még emlékszünk talán a korábbiakból, hogy nagyon forrónak kell lenni a sütőlapnak vagy a grillrácsnak, amikor halat sütünk. Rárakunk egy kicsi olajat, azt elosztjuk rajta. És ezt az olajat még meg is sózzuk, mielőtt a halat rátesszük. Ez azért fontos, mert így nem kapja oda rögtön a halat. És szépen ráhelyezzük a halakat. Feltesszük az orádát is, feltesszük a tőkehalat is. Így van. Meglocsoljuk egy kis olajjal. Pustimo da se peče na svakoj strani 10 minuta. És minden oldalát 10 percen át sütjük. Picit azért néha megmozgatjuk, de gyakorlatilag 10 percet nyugodtan sülhet mindkét oldala, ha szükség van rá, még teszünk hozzá olajat. Kisebb halakat készítettem most elő, szardíniát. Szardíniát ilyen durván őrölt búzalisztbe teszünk, szintén kisebb tőkehalakat. És egyéb ilyen kicsi, általunk snecinek is nevezett halakat. Ebbe a durván szitált lisztben megforgatom őket. Ismét, ahogy már láttuk a tintahalnál, föltesszük utána ebbe a szitába. Annyira át fognak sülni, hogy a gerincük, szákájuk, ahogy mondanánk Magyarországon, az is teljesen átsül, ropogosan, egészet meg lehet. És akkor most pedig forró olajba tesszük ezt a lisztben megforgatott halat. Még fontos, hogy mielőtt a lisztbe megforgatjuk az akvahalakat, le kell törölgetni száraznak, mert a vizes úgy kerül bele, akkor nagyon szétcsapja a forró olajat. Nem kell több 5-6 percnél. Attól függ, hogy milyen erős fritőzben sütjük, de ezt igazából ránéznek, és rögtön látni fogják, hogy készen van-e már. Hopsz, kim maradt, a kicsike meg akart szökni. Először a nagy halakat érdemes beletenni, és akkor akár lehet várni egy percet, és utána beletenni a kisebbeket. Köszönöm, hogy elkaptad azt a kis uncutot. A halak sülnek, mindjárt kész vannak, Andrea tállal a burgonyát, a földburgonyát és a mangoldot fogja föltenni először a tálra. Mutasd meg nekünk, légy szíves. Na, már előkészítettük a mangoldot. Lecsöpögtettük a vizet alóla, így, és a mangoldot és a krumplit szépen ide a tál közepére rendezzük, összekeverjük ezzel a már számunkra jól ismert fokhagymás, petrezselymes, olivás kencénkkel. Az olívaolaj sem hiányozhat ennek a tetejéről, és egy csepp sót is a tetejére teszünk. Hát a vegetáriánusok itt leállnak. És gyakorlatilag így megtörjük az egészet, amit eddig ide tettünk a tál közepén. És gyakorlatilag ennyiből áll a tál előkészítésére. Így készül a mangold köret, amit olyan jól ismerünk Horvátországban.
Okej, dobar ti Akkor már csak Jó a étvágyat hal kívánok vár hozzá. erre a tára, Hoćeš kušati? vagy ez a tár vár. Nem próbálod meg előtte? Higgyék el, nem könnyű türelmesen beszélni és értelmes mondatokat megfogalmazni, amikor ilyen illatokat érez az ember, és ráadásul rettenetesen éhes is. Úgyhogy én azt hiszem, hogy most már be kell végezni ezt a halsütést, mert ha nem eszem, elájulok. Andrea, vegyük le a tűzre a halat, és Drži lijepo. Rendben van, kérlek tartsd ott nekem szépen azt a tányért, és akkor én rápakolom az elkészült tőkehalat, és az összes többi szépen a 2x10 perc alatt átsült halat. Stavit ćemo oslić. Itt jöhet az oráda is. jó meleg! Jó meleg! Jaj, bocsánat, bocsánat. Kicsit megpirítottuk a te ujjadat is. Gyorsan megtörténik a bal. Akkor most kérlek, vigyázz Riba oda. nam je ispečena. Így van, a halunk már készen van. Tako. Sada ćemo, počekaj Geza. Egy picit azért még Stavit ćemo várjunk. maslinovo ulje. Erről sem hiányozhat az olívaolaj, látod? Szépen, csak épp egy picit megcsorgatjuk vele a tetejét. Még a forró halra olívaolajra korsolja, és ezt még beszívunk, és akkor a díszítéseket is elkészítjük. Limun, riba limun. És citromot még Hú, a citromot le ne hagyd róla. rakunk hozzá. Bravo. Nagyon szép, nagyon szép. Határozottan érzéked van a táldíszítéshez. Malo peršin. És egy kis petrezsely. Pici petrezselymet Nagyon még a kevés tetejére, ahogy petrezsely. megbeszéltük. Így van, megszórjuk a tetejét. I to je to. És gyakorlatilag el is készültünk. Jó étvágyat kívánok ehhez az ételhez is. Na rostilja. Kedves nézőink, Andrea elkészítette nekünk a tenger gyümölcseit, és egyéb halakból sültet és tésztás ételeket. Főzzék meg, készítsék el otthon ezeket, alapanyagokat megkapják most már a nagyobb áruházakban, és én azt mondom, hogy jó étvágyat!